halakat fogunk grillezni, de nem aranyhalat, hanem ezt a két fehér húsút, ami a Rozmár hűtőházából érkezett hozzám. Ez a testesebb hal a doráde, cipura vagy magyar néven aranydurvincs. Ezeket mélyhűtve lehet megvásárolni a Rozmár hűtőházából. Az az egyik nagy előnye, hogy már a halászhajón feldolgozzák és ott lefogyasztásra kerül, úgyhogy teljesen friss állapotba kerülnek a zacskókba. Grillparti előtt jóval megvásárolhatjuk és tárolhatjuk a mélyhűtőbe. Amikor a vendégek érkeznek, akkor elég egy nappal előtte kivenni, befűszerezni és rádobni majd a parázsra. Én ezt a halat egész egyszerűen egészbe fogom megsütni, mert azt mondják a déliek, hogy ha a halat meg lehet vásárolni egészbe, akkor azt egészbe érdemes megsütni. A hal sütéséhez használhatunk ilyen tálcsot, amiben beletesszük a halakat, és akkor egész könnyedén lehet sütögetni, de én egy ilyen alu tálcán fogom őket gyönyörű pirosra megsütni. Megsózom, beledörzsöm a bőrébe, és ez egy citromos aromájú fűszerezést fog kapni. Nagyon finom, aromás citromfüvet tömködök a hasába. Előtte egy picit megdörzsölöm, hogy az illóolajak még jobban kioldódjanak, kijöjjenek a fűszernövényből. Fölvágok vékony cikkekre zöld citromot. Ezt is a halnak a gyomrába tuszkodom. Egy picit megborsozom. Ráteszem az alutálcára, és megcsorgatom olívaolajjal. Megfordítom. Erre is tekerek friss borsot. A másik grillezésre szánt halunk, ez a szíbasz, vagy tengeri sügér. Gyönyörű fehér húsa van, nagyon kevés benne a szálka, és ezt is egész egyszerűen bevagdosom. A tengeri sügér, amit branzinónak is neveznek, egy sósvízi tengeri hal, de olyan nagy rá kereslet, hogy most már tenyésztik. Egy nagyon érdekes módon fogom befűszerezni, egész egyszerűen a gyomrába ánizsmagokat szórok. Egy keveset ide kívülre is teszek, hogy még finomabb legyen majd a halacskánk. Megsózom, tengeri sót használok, darálok rá egy kevéske kis borsot, és ezeket is szépen a alutálcára rakosgatom. Így, másik felét is besózom. Darálok rá borsot, és ezt is megszórom ánizsmagokkal. Megcsorgatom olívaolajjal. Ezek most elkészültek, és fölteszem a parázsra sülni. A grillpartikkor nagyon sok salátát érdemes készíteni. Én ezekhez a halakhoz egy teriyaki szószal ízesített káposztasalátát fogok készíteni. Ehhez a káposztát vékonyra legyalulom egy tálba. Teszelek rá egy sárgarépát. Vágok bele póré hagymát. Vágok bele piros paprikát. Megsózom. Csorgatok rá pirított szezám magolajat. Mézet. Teriyaki szószt. A teriyaki szósz egy fűszeres japán szójaszósz, amit pácoláshoz, ételek ízesítéséhez, sushihoz lehet használni. Egy kevéske kis rizsecetet teszek még bele. Én nagyon szeretem a chili paprikát. Én egy kis édes chiliből készült paprikaszószt teszek még hozzá. Szórok bele pirított szezámmagot. És nem marad más hátra, mint az egészet jó alaposan össze kell keverni. Megnézzük, hogy szomjasak-e a halak, de előtte én oltom a szomjamat egy kis fehér borral. A grillpartihoz hozzátartozik a finom itóka is. Érdemes nagy vödröt, horgonyzott vödröt vásárolni, telepakolni jéggel, és abba beleállítani a boros üveget, sörös üveget, üdítőket.
szórok a parázsra egy kevéske kis ánist, mert hogyha ez elkezd pirulni, akkor finom ánisos füsttel fogja megbolondítani még jobban a piruló halunkat. Úgy gondolom, hogy ennek még kell sülnie, úgyhogy visszatakarom, hogy ánis füstben párolódjon. Hú, de jó illata van. Megforgatom a halakat. Kicsit megecsetelem a fűszeres olívaolajjal. Halak gyönyörűen megpárolódtak, nem kell túlságosan pirosra sütni, így nagyon kiszárad a húsa. Megcsorgatom az egyiket teriyaki szósszal, ez még finomabb, fűszeresebbé teszi, a másikat pedig édes chili szósszal. Mellé tálalok a teriyaki káposztasalátából, így a halakat még szépen megszórom. Metélőhagymával teszek mellé egy-egy cikk zöld citromot, és nem marad más hátra, mint jó ízűen elfogyasztani. Jó étvágyat kívánok hozzá!